Te tudod, ki volt Breyer Marcel? 4 dolog, ami miatt érdemes megjegyezni a nevét. 1. Pécsen született. 2. A világon mindenki ismeri a nevét. 3. Az egyik leghíresebb széktípust tervezte. 4. Az épületei nagyon egyediek. Megpróbálom röviden összefoglalni az életét. Kezdem az elején. Most lenne 122 éves és Pécsen született. Egyetemista korában elindult Pécsről, először Bécsbe, aztán Weimarba ment tanulni. Úgy hívták a sulit, hogy Bauhaus. Nagyon kreatív és szabad iskola volt. Ha egyetemista lennék, én is ilyen helyen szeretnék tanulni. Sok avantgárd művész tanította őket. A diákok rengeteg időt töltöttek együtt. Fontos volt a zene, a színház, a jelmezeket saját maguk készítették. Az iskola elvégzése után mesterként tért vissza, sőt, az iskola új épületében belső építészeti munkákat végzett. Ebben az időszakban születnek meg híres székei. Ezeket a székeket fémcsőből tervezte. Ami érdekes, hogy egy bicikli kormánytól kapta az ihletet. A székeit hozzá közel álló emberekről nevezte el. Ő volt az első tehát, aki használta a fémcsövet. Németországból Amerikába költözik. Itt válik híres építésszé. Nézzétek, milyen érdekes épületeket tervezett. Breyer munkássága az egész világra hatással volt, nem csak az építészetre, a mai bútortervezőkre is. Ráadásul pécsi volt.